A 20. században, ha egy rendszer el akarta folytani az igazságot, általában meg tudta tenni azt, hogy egyszerűen elzárta az információt. A belügyminisztérium szervei az ellenforradalom leverése óta jó néhány, az imperialisták által sugalmazott aljas népellenes ellenforradalmi szervezkedést lepleztek le, és tagjait méltó helyükre juttatták. A cenzúra hagyományos eszköze sokáig a direkt elhallgatás volt. Ez ma már nem igazán működik. Olyan sok információs csatorna van, hogy a teljes elhallgatás ritkán és nehezen jön össze. Akkor kész? Győzött az igazság? Többet nem lehet elnyomni a kritikus hangokat? Hát nem egészen. Мастер смеха. Киселев в эфире. Зачитаю о себе и о том, что происходит в мире. A politikusok világszerte alkalmazkodtak az új időkhöz. Ha már elzárni nem lehet az információt, bele kell fullasztani az embereket a direkt megtévesztő, szándékosan összezavaró zajba. What we see over and over in different countries, democratic, non-democratic, is that the aim of the government is to fracture, break down trust and to polarize. They're usually quite comfortable with having a certain degree of opposition. They're not looking for hegemony. And they let that opposition be, and then they call them fake news, liberal elites, whatever. So their aim is to break down conversation. And that's the same in, near dictatorships like Russia and, intense democracies like America. Hogy jobban megértsük ezt a módszert, interjút készítettünk a London School of Economics kutatójával, Peter Pomerantsevvel, aki 2 könyvet is írt a témában. Purposeful creation of trolls, troll farms, bot armies, cyber militias, online mobs, on purpose to sort of drown out and confuse people. I suppose the challenge is we don't know how to respond to it either philosophically or from a regulatory point of view, because it's a tactic that on the surface is loyal to the idea of freedom of expression. There's nothing, in Article 19 of the Declaration of Human Rights, which is the one about freedom of expression, that says anything about disinformation. Ha erről a magyar példa jut eszünkbe... Az aberráció... Miért nem mentek ti el mind az anyátokba? A szellemi sötétség... Szétesett ez a műsor. Végtelen megnyilvánulási formái... Tudatosan megalázta a külhoni magyarokat az Index újságírója. Lassan felhőként fedik el a normalitás egét. Hát össze-vissza beszélgetünk. Az nem véletlen, de ne ragadjunk le itt. A valóság elleni háború az egész világon zajlik. Szinte bárhova nézünk a térképen, ilyen módszereket látunk. A szerb kormánypártnak például több ezer bérkommentelője van. Indiában Modi miniszterelnök hírhedt trolljai azonnal rászállnak bárkire, aki kritikát fogalmaz meg. Since the 2014 general election, India has seen the rise of the right-wing trolls, the army of people who go on a vicious attack against anyone perceived to be anti-BJP and anti-Modi in particular. Vagy nézzük meg a Fülöp-szigetek példáját, ahol Rodrigo Duterte elnökké választása előtt PR-osok gerjesztették tudatosan a hangulatot a drogos bűnügyek körül, hogy a politikus erre építhesse a kampányát. We were repeatedly attacked, both online and in the real world. I was getting 90 hate messages per hour. A Dutertével szemben kritikus lap újságírói pedig brutális trollhadjáratok célpontjai lettek. Realize that this is the new weapon. Maybe Maria Ressa's dream is to become the ultimate porn star in a gangbang scene. És jöjjön egy érzékletes popkulturális példa korunk legnagyobb filozófusától. Michael Scott-tól az Office című sorozatból. Michael Scott a 6. évad első részében elkotyog az irodában egy pletykát. Stanley is having an affair. What? Amit nem lett volna szabad. I just need you to promise not to say a word about this to anyone. Ekkor pontosan azzal a problémával szembesül, mint az információt már kontrollálni képtelen autokraták. How do you untell something? You can't. You can't put words back in your mouth. De rögtön el is mondja a megoldást. What you can do is spread false gossip so that people think that everything that's been said is untrue. Did you hear about Angela? That's pretty weird. Kelly has an eating disorder? Yeah. Did you hear the rumor about me? That I'm gay? Valahogy így működik nagyban is az a módszer, ami trollkodással, dezinformációval és féligazságokkal bombázza az emberek agyát, hogy a végén már inkább csak legyintsenek az egészre. Well, on the one hand, it's much more, compared to censorship and secret police, it seems much more fragile. Because as you say, the discourse can shift, audiences get to know things, they get bored. I mean, you are still dependent on public opinion in some way. Yeah, you're not going around shooting people. So in that sense, it might seem
much, you know, it has to be reactive and transform itself. But maybe that's what makes it stronger in the long term, because it can transform, it can change. Oké, de miért hiszik el ezt a sok zagyvaságot az emberek? Hát minden információ elérhető, felvilágosult korban élünk, vagy nem? Nem teljesen. A racionális érveknél általában fontosabb, hogy az emberek szeretnek keretekben, vagyis nagy egységes sztorikban gondolkodni. Egyszerűen ilyenek vagyunk. A 20. század második felében két nagy keret is volt a világon, a szovjet kommunista világmagyarázat és a nyugati kapitalista demokratikus. A Szovjetunió bukásával viszont az egyik világkép elbukott. Ezzel együtt pedig Oroszország gazdaságilag, katonailag és politikailag is háttérbe szorult. Így viszont hamarabb kényszerültek rá, hogy harcmódot váltsanak és kipróbálják a valóságshow politikát. But in Russia, there was a group of men who had seen how this very lack of belief in politics and dark uncertainty about the future could work to their advantage. What they had done was turn politics into a strange theatre, where nobody knew what was true or what was fake any longer. És miért működik ez máshol is? Azért, mert nem csak a szovjet világmagyarázat bomlott fel. A hidegháború végével a kapitalista demokratikus narratíva egy ideig egyeduralkodó volt, aztán lassan annak is megkopott a fénye. Az iraki háború tragédiája és az arab tavasz bukása után elmúlt 1989 demokratikus eufóriája, a 2008-as világválság pedig a gazdasági rendszerbe vetett hitet rengette meg. The old system was the old authoritarian system was very unflexible. I always compare it to Terminator 2 as opposed to Terminator 1. The Terminator 1 was very rigid and very, Arnie was very slow, and now, the Orbans, the Vucic's, and then obviously the Putins of this world are more Terminator 2. And that's kind of being able to transform and reinvent yourself in this very fluid environment. Hogy mit tehet az, aki elveszettnek érzi magát ebben a zajban? Egyrészt érdemes törekedni a racionális párbeszédre, másrészt... I really don't think until structural things change. I don't know how much an individual person can do. I mean, we're in this funny place where usually you'd say, be critical and think skeptically. But the aim of a lot of propaganda today is to get you to doubt everything. To make you, and make you passive and desirous of a strong leader to lead you through this dark world. So simply saying be more critical, even that has been hacked. Even that ideal has now been subverted. I think reading a lot of fiction can help, because that helps people imagine a better world. So, maybe switch off the news and start reading a lot of novels. A hírek kikapcsolás előtt azért még ajánljuk a 444-en megjelent részletesebb interjúnkat is a témában.